Szúrópróba szerűen állítják meg az autósokat Nyíregyházán az Orosi úton. Ezt a sofőrt például azért terelték félre, mert a kamerával kiszúrták, hogy telefonál vezetés közben. A szabálytalanságért 10 000 forintra büntették. A férfi nem ért egyet a büntetéssel, és az ezzel járó 3 büntetőponttal. Nem tartom jogosnak, mert volt egy fontos telefonom, megbeszéltem, én ott úgy ítélem meg, hogy tudok egyenesen menni az autóval, sem balesetveszély, sok nem okozok 50 kilométernél. Ennél az autósnál viszont nem találtak szabálytalanságot. Ellenőrizték az okmányait, a jármű utas terét és a csomagtartót is, valamint a szondát is meg kellett fújnia. Ő azt mondja, szerinte jó dolog, hogy szűrik a vezetőket. Nem rossz, mondjuk máskülönben csinálják, de az az igazság, hogy sokszor nekem nem tetszik, például a gyorshajtásnál. Azt mondják mindig, hogy abból van a balesetek, meg a halál. Nem igaz. Az elsőbség meg nem adás, meg az előzés. Nem a gyorshajtás, az nem igaz. Nekem ez a véleményem. De mondjuk jogos, ezt csinálják csak. Meg mert pláne, hogy sokan isznak. Ez a baj. Mondjuk én is már egyszer megbuktam. A tehergépkocsi vezetőktől a kerékpárosokig minden közlekedőt ellenőriznek a 3 napos akció keretében, melynek kifejezett célja, hogy a forgalomban résztvevők jobban betartsák a biztonsági eszközök használatára vonatkozó szabályokat. Szeptember 13 és 15-ei közötti időszakban megyénk közútjain közlekedési ellenőrzést tartunk. A célja a passzív biztonsági eszközök használatának az ellenőrzése. Tehát a biztonsági öv, a biztonsági gyermekülés, illetve a bukósisak használatának az ellenőrzése, de természetesen emellett kollégáim minden járművezetővel szemben alkoholtesztet alkalmaznak. Ugye ellenőrzik az országba beutazás, illetve tartózkodás szabályait, a járművek, a járművezetők okmányait, ugye kiterjed itt az ellenőrzés a járműveknek az utas terére is, kimondottan, illetve minden mozgó közlekedési szabályszegővel szemben intézkednek. Már az ellenőrzés első napján számos szabályszegővel szemben intézkedtek a rendőrök. Leginkább a biztonsági öv használatát elmulasztókat büntették, kiszűrték a balesetveszélyesen vezető sofőröket is.